Sziasztok, ez itt a Ferry Flighters. Ebben a mai videóban végigmegyünk néhány nevezetes világrekordon a repülés világából, mint például mekkora a legnagyobb, illetve legkisebb repülőgép, illetve milyen gyors a leggyorsabb mind közül. Vágjunk is bele! A legnagyobb repülőgépet megnevezni nem a legegyszerűbb. Sok irányból közelíthetjük meg ezt, de talán a legismertebb és ténylegesen a legnagyobb az AN225 Mria. Az AN225-ös eredeti felhasználása a Buran űrsikló és az energiahordozó rakéta szállítása volt. A repülőgép elkészítésének feladatát az ex-szovjet Antonov repülőgépgyár kapta 1985-ben. A projekt gyorsan haladt és körülbelül 3 év alatt be is fejezték. Ez főleg annak köszönhető, hogy alkatrészeinek nagy részét az AN124-estől örökölte. Miután az orosz űrsikló program véget ért 1988-ban, 8 évig csak egy hangárban volt tárolva. A repülőgép újraélesztésére az 1990-es évek végén került sor, immár teherszállítóként. 2002 óta kereskedelmi célú feladatokat lát el, és a legnagyobb teherszállítóként szeli az eget. De mi teszi ezt a gépet a legnagyobbá? Nos, az alkalmazásából adódóan egy olyan teherszállítóra volt szükség, ami elbírta az űrsiklót, annak személyzetét és alkatrészeit. Ebből az okból kifolyólag sok terhet kellett tudnia szállítani, szükséges volt, hogy legyen elég tolóereje, és a méreteinek is hatalmasnak kellett lennie. A maximális felszálló tömege 640 tonna, amiből 250 tonna a hasznos teherbírása, ezekkel a számokkal a legnagyobb teherszállítására képes repülőjármű. Jelenleg a világrekordot tartja a legnagyobb levegőbe emelt egy darabban lévő teherért, ami 190 tonna. Fizikai méreteiben is a legnagyobbnak számít. A repülő óriás hossza 84 méter, szárnyfesztávolsága 88 méter, magassága 18 méter. Csak hogy perspektívába helyezzük a méreteit, a szélessége és hosszúsága megegyezik egy futballpálya rövidebb élével, míg a magassága egy 6 emeletes társasházéval. Az AN225-ösből csak egy darab létezik, bár tervben van egy második elkészítése is. Ha már beszéltünk a legnagyobb repülőről, miért ne beszélnénk a legkisebbről? A legkisebb repülőgép megépítésének ötlete Raymond Stitz fejéből pattant ki a második világháború után 1948-ban. A Stitz JR repülőgép alkatrészeinek nagy részét egy Taylor-Craft L2-es futárgép adta. A kész jármű hossza 3,4 méter, szárnyfesztávolsága pedig 3 méternél is kevesebb lett. A világrekordot sok évig nem döntik meg, és hitelessége is bizonytalanná válik. Hogy biztosítsa a világrekordot, Stitz belevág még egy projektbe, ahol már segítségére van régi harcostársa, Robert Starr. Az 1952-re elkészülő Sky Baby már mindössze 3 méter hosszú, és alig 2 méter a szárnyfesztávolsága. Ezután Starr és Stitz útjai elválnak, amíg Starr 1979-ben bele nem vág a saját projektjébe. 5 évre rá el is készül a Bumblebee névre keresztelt repülőgépe. A gép hossza 3 méternél kevesebb, szárnyfesztávolsága pedig 2 méter, ezzel megdöntve az előzőleg ő és Stitz által épített repülőgép rekordját. Ám a történet itt nem ér még véget. A Stitz család dicsőségét megtartva Ray fia Don Stitz nekilát egy még kisebb repülőszerkezet építéséhez. A végső Baby Bird névre keresztelt repülőgép hossza ugyan 3,4 méter lett, ami hosszabb, mint a Bumblebee-jé, de a mindent eldöntő szárnyfesztávolsága mindössze 1,9 méterre sikerült, továbbá ennek a modellnek egy szárnya van a többi két szárnyas próbálkozásokkal szemben. A legkisebb próbálkozás a Bumblebee 2 lett. A Don Stitz által épített Baby Bird világrekordjának megdöntésére készíti Robert Starr. 1988-ra készült el a Bumblebee 1-ből minimálisan átalakított Bumblebee 2. Ennek a modellnek a hossza 2,7 méter, szárnyfesztávolsága pedig 1,7 méter. Az egyik repülése során a hajtómű váratlan leállása miatt a repülőgép és pilótája súlyos sérüléseket szenvedett. A Guinness végül ketté választja a világrekordot dupla szárnyú és szimpla szárnyú kategóriára. A dupla szárnyú kategória világrekordjának tartója Starr lett a Bumblebee 2-vel, míg a szimpla szárnyas kategória rekordját Don Stitz szerezte meg a Baby Bird gépével. A világ leggyorsabb repülőgépe, az SR-71, becenevén a Blackbird, egy amerikai stratégiai felderítőgép. Egy kicsit a gép szerkezetéről és történelmi hátteréről. A repülőgép fő alapanyaga a titánium, amit az amerikaiak az akkori Szovjetunióból szereztek,
különböző kitalált cégeken keresztül. Hogy a repülés során a hihetetlen hőnek ellen tudjon állni, a titánium alapanyag mellett majdnem 30 kg fekete festékkel kellett bevonni a repülőgép teljes felületét. Mivel fő feladata a stratégiai felderítés, így számos, akkor csúcstechnikának számító megoldással látták el. A földet fotózó 6 kamera tűéles képet adott a föld bármely pontjáról, és hogy rejtve maradjon az ellenség szemei elől, képes volt a radarjelek megzavarására és az ellenfél kommunikációinak lehallgatására. Az SR-71 formája úgy lett tervezve, hogy a legkisebb legyen a radar keresztmetszete, vagyis, hogy az adott jármű mekkora felületen veri vissza a radarjeleket. Az F4 Phantom 2-nek ez a mérete 25 négyzetméter, még a Blackbirdnek mindössze 10 négyzetméter. A jármű első felszállását 1964. december 22-én hajtotta végre, majd alig 2 évvel később hadrendbe állították az amerikai államok légierejénél. Az SR-71-ből 32 darab készült, amiből 12 semmisült meg balesetek során, de a személyzet mindig éppen megúszta. A Blackbird pilótái csak is 25 és 40 éves kor között lehettek, és folyamatosan ellenőrizték őket, hogy érzelmileg és fizikailag stabil állapotban legyenek. A repülőgépre közel 30 éves pályafutása során 4000 rakétát lőttek, amiből egyetlen egy sem találta el a Blackbirdöt. Az egyetlen kitérő manőver, amit megtanítottak a pilótáknak, az volt, hogy gyorsítsák fel a gépet, és a rakéták nem fogják utolérni. Márpedig azért nem volt könnyű a rakétáknak utolérni a Blackbirdöt, mivel a repülőgép 25 km-es magasságban is tudott repülni, ahonnan már jól lehetett látni a föld görbületét. Emellett akár a Mach 3,1, vagyis majdnem 4000 km/h sebességet is el tudta érni. Erre csak egy speciális hajtómű segítségével volt képes. Viszont ezek az extrém paraméterek az üzemanyag fogyasztásában meg is mutatkoztak. A repülőgép először csökkentett üzemanyag mennyiséggel szállt fel, majd rögtön a felszállás után a levegőben töltötték újra. A szuperszonikus repülések emiatt körülbelül 90 percig tartottak, amíg a repülőgép újból újratöltésre szorult. Továbbá a földön állva a Blackbirdből folyt az üzemanyag. Ennek az az oka, hogy a nagy sebességnél jelentkező hőhatások minden alkatrészt nagy mértékben kitágítanak. Hogy ne essen szét a repülőgép, a mérnökök úgy tervezték, hogy az alkatrészek csak bizonyos sebesség fölött illeszkedjenek megfelelően. Mondani se kell, hogy az említett üzemanyagnak csak akkor szabadott meggyulladnia, amikor kellett. Az SR-71 Blackbirdöt végül 1998-ban vonják ki végleg a légierőből, és a 3530 km/h maximális sebesség rekordját azóta sem döntötték meg. Neked melyik világrekord volt a kedvenced? Írd meg egy kommentben. Ha tetszett a videó, kérlek fontold meg a feliratkozást, ha pedig szeretnél egy második részt, akkor mindenképp dobd egy lájkot. Köszönjük a figyelmet, és legyen egy szép napod!